nagyon király, van olyan magyar egyetem, ahol csinálnak valamit. Az utolsó előadásunk Mazsáruski István adja elő, aki hardware közeli JavaScriptről fog mesélni. A prezenter szeretnék visszakérni. Jó próbálkozás volt. Én meg majd a műhoz. Valami. Sziasztok. Visszatom a közöttet. No hát, szép száma vagyunk. Sziasztok, Mozsánszki István vagyok, mint ezt már be lettem mutatva. Ilyen kicsit kevert, a Possible-nél dolgozom, ők egy ilyen, nem tudom, digitális ügynökség, én vagyok webfejlesztő, emellett pedig önkénteskedek a Mozilla-nál, és ahogy azt nagyon szépen fel lett vezetve, a mai nap folyamán arról fogtok hallani, hogy igenis a konzervatív fejlesztők azok próbáljanak meg a szívükhöz kapni, mert itt tényleg JavaScriptről lesz szó, és annak is arról a típusáról, amely most éppen meghódítja a világot. Igen, amit megtalálom. Hurán! Tehát, hogy nagyon sokan nagyon rossz, nem tudom, érzésekkel vannak a javaslatokkal kapcsolatban, mert hogy ez egy olyan dolog, ami nem tudom, mint van a böngészőben, és akkor feldobál nekünk ilyen üzeneteket, meg ilyeneket, és akkor nagyon-nagyon kínlódik az ember vele, meg lassú is, meg nem tudom, meg lefagy tőle a böngésző, úgyhogy általában nem nagyon szokták szeretni se a laikusok, se a fejlesztők, vannak néha ilyen emberek, akik erre teszik az életüket, hogy így ezt a dolgos ilyen prekoncepció, ez is abból ered, hogy valahonnan elindult a JavaScript, valami nagyon sötét középkori időszakból. Ez így nagyjából az 1995-ös évet jelenti, akinek pont valamit Brandon Eich neve, ugye ő neki tulajdonítják a JavaScript feltalálását, és akkor az anekdóták, amik ezzel jönnek, hogy 12 nap alatt csinálta, és nem tudom, Istennek elég volt 6 nap egy földet teremteni, tehát 12 nap elég kell, hogy legyen nyelvhez. Hát ez nem így volt. Hosszú iterációk során ezt ugye utána szabadalmaztatták, specifikáció, minden lett belőle, és akkor eljutottuk a mai napig, illetve hogy ez a hónapig, amikor is az ECMAScript specifikáció, a 6-os verzió így kikeveredett. És akkor ilyen, ez a 6-os specifikáció már egy egész jó dolog, ilyen 650 masszív oldal, tehát hogy így ez a nyelvnek a specifikációja a 6. változatnak, és ez az egész dolog megindult a világ hírnév felé. Ez az 2009-ben történt meg az, hogy Ryan Dahl egy konferencián elkezdett arról beszélni, hogy van ez a JavaScript nevezetű dolog, és mi történik azzal, hogyha ezt szerver oldalon használjuk. Szerver oldalon használt JavaScript az soha nem működött, vagy soha nem történt meg még azelőtt, most lett egy ilyenünk is. Ugye ez tipikusan mindig a böngésző kliens oldali dolga volt a JavaScript, és ez is volt kiegyezve. És akkor jött ez a Ryan Dahl, aki megmutatta, hogy lehet ezt máshol is használni, például szervereken, és hogy ez tök jó működik. És akkor innentől pedig már egyenes út vezetett mindenfelé. Jött a JavaScript, aminek teljesítménye van, jött a JavaScript, ami olyan dolgokra képes, amikre az emberek azt gondolták, hogy nem. Aki hallott már az ASM.js-ről, gyakorlatilag bizonyos JavaScript kódok a natív, mondjuk C programjába készített programkódok, mondjuk egy ilyen 70%-os sebességét el tudják érni. És innentől persze már egyenes út vezetett a világ hírnév felé. Az elképzelhető összes eszközben, amit csak el tudtok képzelni, és elektronikusan, és digitálisan, és programozva működik, ebben mindbe bele lehet bütykölni valahogy a JavaScriptet, és ezt emberek megcsinálták. Itt van például a Firefox OS, én mint Mozillás, nem tudom, nagyon sokat láthatok, hallhattok róla az én számból, hogy mi ez a Firefox OS, gyakorlatilag mobiltelefonos operációs rendszer, ami JavaScriptet futtat, és semmi más. Ugye annak így kezdett az iPhone is, amikor azt mondták és bejelentették, hogy ezt ugyan nem lehet majd natív API-val programozni, lesz viszont majd web, és akkor majd ez tök jó lesz, aztán persze rájöttek ilyen, nem tudom hány éve járt meg, 5-7-8 éve ezelőtt, hogy ez így baromira nem működik, mert hogy akkor még nem tartott ott a web. Ezek a Firefox OS telefonok, hogyha egy kicsit nem tudom, lassúcska a felület, vagy ilyesmit látok, akkor igazából azt hozzák ki nektek, hogy ezek jó rendszerek, és egy használható telefont lehet alkotni belőlük.
10, ő egy Linuxos rendszer, tehát ő már nem HTML-re épül, ellenben HTML alapú alkalmazásokat is futtat. Egy hónapja jött ki az első 10 futtató telefon, és a Samsungnak gyakorlatilag az összes okosórája 10 és HTML5-ös felületet futtat, azaz JavaScript-tel programozható. És innentől kezdve pedig lemegyünk egészen a hardware fejlesztés mélyéig. Ugye a Tessel, ez egy ilyen moduláris dolog, hardware prototípusokat lehetne készíteni, anélkül, hogy neked komolyabb elektronikai ismeretekre volna szükséged. Összedúdosod, modulok, és akkor JavaScript-tel programozol, 10 sorban JavaScript-tel programozol kódokat, mondjuk egy villogó ledet. És illetve persze határa csillagos ég, Raspberry Pi-tól kezdve minden eszközön futtatható a JavaScript, tehát hogy ha egyszer ezt megtanultad, ennél már csak rosszabb lesz. Még egy kicsi shameless plug, van nagyon sokunknak, meetup-os arcoknak egy Momekod nevezetű dolog, ez gyakorlatilag egy frontend fejlesztői képzés, ez a hétvégén indul, és megkértek, hogy reklámozzam be egy kicsit, mert hogy nagyon jó dolog lesz, és szükségük van emberekre, úgyhogy ha szeretnétek megtanulni ledet villogtatni a JavaScript, akkor ez egy jó kezdés lehet a dolognak. És köszönöm szépen, ha bármi érdekel benneteket ezekkel kapcsolatban, akkor láttok ott egy linket, ezen eléritek a szlájdokat, jó sok link van mindenhol, úgyhogy tudtok utána olvasni a dolgoknak, illetve elértek Twitteren, és hogyha van kérdés, akkor tegyétek fel. Mondhatunk talán azt, hogy akkor egy kicsit ez a dolog, hogy JavaScript-re futtatunk szerver oldalon elfeledődött, és a Node.js és a V8 visszatérésével jött újra be a köztudatba. Talán ezzel javítom a saját hibámat. Köszönöm. Még valakinek kérdése esetleg? Ez a Tessa-borra konkrétan volt már projektet? Igen, jelenleg éppen egy kütyüt készítek vele, ami nem tud sört főzni, ellenben egy hónap múlva, ha minden igaz, egy konferencián ez ki fog derülni, de hogy így előjáróban annyit tudok mondani, hogy ha volt valakinek aki a 32-10-ese, akkor ő nagyon jól fog szórakozni vele, és hogy mond neki az a dolog valamit, hogy snake. És valami hasznos? Vannak ismerőseim, akik foglalkoznak ilyesmikkel. Mint említettem, pont a, nem tudom, egy néhány héttel, néhány hónap ezelőtti Newtek meetupon beszélgettem néhány sráccal, akik egy wearable kütyűt csinálnak, és ők szépen elmondták, hogy mennyit szívtak azzal, hogy ezt a wearable kütyűt először összerakják egy prototípus szintjén, hogy legalább a fejlesztést meg tudják vele oldani, és akkor sokat beszélgettünk velük, tehát hogy egy első prototípus készítését, koncepcióra tök jó meg lehet csinálni egy ilyen teszteres eszközzel, a belépő szinte a hardware kódoláshoz, a hardware az első verifikációra, hát tök jók ezek az eszközök. Miért meg? Amit hétvégén csináltatok, Még egyszer. Telefonból, amit hétvégén, miért meg? Az mondjuk pont nem Tessel, de a JavaScript-et alkotott. Volt hétvégén workshopunk, ez már az imént látható úriember tartotta. Ennek az a titka, hogy a Firefox-os telefonok tulajdonképpen nem mások, mint JavaScript-et futtató eszközök, amiben már eleve egy csomó modul bele van téve, például gyorsulásmérő, gyroszkóp, stb. És ezeket meg lehet úgy bütykölni, hogy az emberek utána bármit kezdjenek ezekkel az eszközökkel. Volt egy ilyen workshopunk, ahol gyroszkóp alapján működő prezenter, ugyebár
vagy nem tudom, volt ez a mérleg koncepció, ugye, tehát hogy a telefont lehelyezted, színbe helyezted, rátettél a dolgokat, és a giroszkóp elmozdulása alapján tehát hogy a tömeget megpróbálta megállapítani, tehát hogy ilyen dolgokat lehet csinálni, ezek jó hackkelni, és hogy milyen hasznos dolgokat lehet kihozni ezek után belőle, az már csak az ember a kreativitásán múlik. Igen? Egy betölt képernyőjű telefonnal felkonfálja fog fogasztani érdekelőbben, mint a Tesla-ban? Hogyha betört kijelzői telefonodra teszel fel Firefox OS feltéve, hogy támogatja azt a chipkészletet, ami a telefonodon van, akkor lehelhetsz egy új életet abba az eszközökbe, ami amúgy már soha büdös életben nem lesz használható telefon. Illetve, hogy kijövődél, hogyha kicserélj rajta a kijelző. Igen? Akkor JavaScript-et fejlesztesz, akkor konkrétan JavaScript-et írsz, vagy valami magasabb szintű JavaScript-et. Valaki segítsen ki, hogy mi a magasabb szintű nyelv, amikor JavaScript az alacsonyabb szintűnek számít ezen a szinten. Nem, ugye bármit megtehetsz. Van egy ismerősöm, a már említett úriember itt a szépen a képen. Ő éppen most kevésbé talált a Firefox OS-ben benne meglevő kódot, és most éppen M-scriptennel, ami gyakorlatilag magasabb szintű nyelvekről, hát C-ről és bármilyen más LLVM-re fordító nyelvekből fordít JavaScript kódot. Tehát, hogy most éppen ezzel egészíti ki a JavaScript-nek a tulajdonságait. Ugye ez a JavaScript-et alapvetően arra használjuk, hogy abból gépi vagy gépileg futtatható kódot hozzuk létre. Általában ugye erre vannak a JavaScript futtató környezetek, de hogy ez mindez visszafelé is működik, azaz más nyelvekről is tudhatunk JavaScript-re fordítani, tehát nem feltétlenül a forrás, hanem a célnyelv lesz a JavaScript. Neked mi a személyes preferenciád? Mivel hogy én főleg JavaScript-tel foglalkoztam, ezért nekem a JavaScript natív kódírása a személyes preferenciám, de tehát most már eljutott a tooling, és itt az ARSM.js résznél, ha van kedvetek, van egy cikk, erre lehet sokat olvasni, hogy tényleg, tehát hogy konkrétan natív sebesség közelébe lehet kerülni a hagyományos C-ből, nem tudom miből fordított kódokkal, 3D játékokkal, nem tudom, tehát hogy ezek valóságban már léteznek, és természetesen itt nem az történik, volt a Firefox OS hajnalán, kijött a telefon, és volt rajta a kádíróba alkalmazás. Természetesen nem az történt, hogy kínai 30 fős JavaScript fejlesztői csapatnak kiadták, hogy van ez az alkalmazás, le kéne másolni, hanem az volt, hogy az alkalmazás C-ben megírt kódját fordították JavaScript-re, és egy megfelelő rendszerben most már eljutott a JavaScript környezetek egy olyan szintre, hogy ezt olyan sebességgel tudja futtatni, hogy az egy 1 GHz-es, az első telefonok 1 GHz-es processzorra és 512 MB memóriáján ez élvezhetően fusson. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, ez volt az utolsó előadás, érdemes itt maradni, mert ma Budapesten ez az egyetlen hely, ahol JavaScript-et futtató sörfőző műhold projektet tudtak összehozni, kellemes szórakozást kívánok mindenkinek!